Friday evening. Péntek este van. Most of you worked whole week. Többségetek dolgozott. You could have lay on the couch. Akár pihenhetnétek is a kanapén. Watch a movie. Filmet nézhetnétek. But you did not do that. De nem ezt tettétek. You came here. Ide jöttetek. Because something inside mert valaminek belül wanted to know something about Kriya Jóga. Tudni akart valamit a Kriya Jógáról. And before I tell about Kriya Jóga, I would like to introduce to you these masters. Mielőtt többet beszélnék a Kriya Jógáról, szeretném bemutatni a mestereket. At your left hand you see a picture of Jesus. Bal oldaladon Jézus képét láthatod. And maybe you are thinking, did Jesus practice Kriya Jóga? Megkérdezheted magadban, hogy Jézus gyakorolta a Kriya Jógát? Maybe it would be good publicity if I could say yes, Jesus practiced Kriya Jóga. Talán ez egy jó népszerűsítő dolog lenne, hogy igen, Jézus is Kriya Jógát gyakorolta. But of course we do not know. De ezt természetesen nem tudjuk. We do know that Jesus withdrew himself from society. Azt tudjuk, hogy Jézus elvonult a társadalomtól. He went into the desert. Elment a sivatagba. He was alone. Egyedül volt. He prayed. Imádkozott. He contemplated. Átadta magát, and most likely he meditated. Most likely he meditated. És előfordulhat, hogy meditált. But the reason that the picture of Jesus is here, de az oka annak, hogy a Jézus a képen van, Kriya Jóga comes from India. A Kriya Jóga Indiából érkezett hozzánk. But we are not propagating Hinduism. De nem terjesztjük a hinduizmust. Kriya Jóga is not a religion. A Kriya Jóga nem egy vallás. Kriya Jóga is a technique. A Kriya Jóga az egy technika. To get direct contact with divinity, with God. Hogy közvetlen kapcsolatot létesítsünk az Istenivel, Istennel. So we say, stay with your own religion. Azt mondjuk, hogy maradj a saját vallásodnál. And since here in Europe most of us are Christians, és mivel Európában vagyunk, többségünk keresztény, we have picture of Jesus. Ezért van Krisztus képe is fölhelyezve. But when you go to India, amikor Indiába mész, you can find a big statue of Shiva. Akkor ott Shivának a nagy szobrával találkozol. Or a nice picture of Krishna. Vagy egy szép képpel Krishnáról. So, everybody can practice Kriya Jóga. Mindenki gyakorolhatja a Kriya Jógát. Next to the picture of Jesus is a drawing of Babaji Maharaj. Jézus képe mellett Babaji Maharaj képe látható rajza. Kriya Jóga exists from the beginning of creation. A Kriya Jóga a teremtés kezdete óta létezik. And in that time it was very normal to meditate. Everybody was meditating. Abban az időben ez nagyon megszokott volt, hogy meditálnak, mindenki meditált. But humanity had to go through development. De az emberiségnek át kellett menni egy bizonyos fejlődésen. And this normal spirituality more or less got lost. És az átlagos megszokott spiritualitás elveszett. But the techniques of Kriya Jóga, a Kriya Jóga technikája, were conserved megmaradt, fenntartottak. By a group of yogis with Babaji in the Himalayas. Egy csoport jogi által, a Babaji is ebben a csoportban volt, a Himalayában éltek. And in 1861, 1861-ben it was the desire of Babaji. Babaji vágya az volt, to bring this Kriya Jóga again into the world, hogy a Kriya Jógát újra megmutassa a világnak. In such a way that everybody who had desire, oly módon, hogy bárki, akinek erre vágya van, could practice Kriya Jóga. Tudja gyakorolni a Kriya Jógát. And to do this, ennek érdekében Babaji
gave commission to Lahiri Mahasaya, the third picture in the left. A képen levő, harmadik képen levő Lahiri Mahasayának adta ezt a engedélyt. And Lahiri Mahasaya is what we call a householder. A Lahiri Mahasaya egy házas ember volt. He was married. Házas volt, házasságban élt. He had a job. Munkája volt. So from the outside, very normal man. Kívülállónak is egy nagyon átlagos, normál ember volt. He worked for the British Railway. A brit vasúttársaságnak dolgozott. And one day he was transferred to a little village in the feet of the Himalaya. Egy napon áthelyezték a Himalája lábainál levő kis falut. And he had the habit after his work Az volt a szokása, hogy a munka után to make walks in the feet of the Himalaya. Sétált a Himalája lábainál. And during one of these walks, he heard his name very clearly. És az egyik sétája során hallotta, hogy a nevén szólítják. And he was of course very surprised. Nagyon meglepődött természetesen. It was Babaji. Aki hívta, az Babaji volt. And maybe you think, aha, I know this story. Talán gondolod, hogy ismered ezt a történetet. Because it is written in a very beautiful book. Mert ez egy nagyon gyönyörű könyvben van leírva. It's called Autobiography of a Yogi. A könyvnek a címe az egy jogi önéletrajza. Written by Paramahamsa Yogananda. Amit a Paramahamsa Yogananda írt. The Swami without the beard. Az a Swami, akinek nincsen szakálla. Maybe you have read this book. Talán olvastad is ezt a könyvet. And most likely this is the reason why you are sitting here. És talán ez is lehet az oka, hogy itt ezért ülsz itt. And if you have not read the book yet, de hogyha még ezt a könyvet nem olvastad, it is translated in Hungarian. Magyarra is le van fordítva. So I advise you to read it as soon as you can. Azt tanácsolom, vagy javaslom, hogy amit lehetőséged van erre, olvasd el. So Babaji calls Lahiri Mahasaya. Tehát a Babaji magához szívta a Lahiri Mahasayát. He takes him to a cave. Behívta őt a barlangba. And in this cave he receives all the initiations of Kriya Jóga. És ebben a barlangban kapta meg a jóga összes beavatását. And of course this was a marvelous experience. Ez természetesen egy csodálatos tapasztalat volt. And immediately the desire came to stay with Babaji. Abban a pillanatban meg is jött a vágya a Mahasayának, hogy a Babajiban maradjon. But this was not the plan. De nem ez volt a terv. So Babaji said, no, you have to go back to your job. Babaji azt mondta, hogy nem, vissza kell menned a munkába. You will be replaced to your old place. Visszahelyezésre kerülsz majd a régi munkahelyedre. You will be reunited with your wife. Újra találkozol a feleségeddel. And from there you will start teaching Kriya Jóga. És onnantól kezdve elkezded majd tanítani a Kriya Jógát. And so it happened. És így is történt. And after this experience he also got children. Ezután a tapasztalat után gyerekei is születtek. And he initiated his children. Beavatta a gyerekeket is. And some of these children also became Yogacharya teacher. És néhány gyermeke Yogacharya is lett, tehát tanított. And they gave it to their children. És ők átadták a saját gyerekeiknek. And to their children. Ők az ő gyerekeiknek. And this family is still teaching Kriya Jóga. És ez a család tanítja a Kriya Jógát. But the most prominent student, de a legkiválóbb tanítványa was Sri Yukteswar. Sri Yukteswar volt. The monk with the knot on his heart. A szerzetes, akinek egy van a szívén, csomó van a szívén. First he was also married. Először ő is házas ember volt. He had one daughter. Egy lánya is született. And his wife died at a young age. A felesége fiatalon meghalt. And when his daughter was grown up, és amikor a lánya felnőtt, he decided to become a monk. Elhatározta, hogy szerzetessé vált. And in this lineage of masters, he was the first monk.
És ezen a mestersoron ő volt az első, aki szerzetessé vált. And in the tradition of Kriya Jóga, A Kriya Jóga hagyományaiban, among our teachers, a tanárok teachers, között, we have on one side the Swami teachers. az egyik oldalon a Swami tanítók vannak, A Swami is a monk, a Swami az a szerzetes, and we have the householder teachers. és vannak a házas tanárok, vagy házasságban élő tanárok, családban élő. And this is also reflected in our masters. És ez megjelenik a mesterek között is. So Yukteswar founded an ashram, a monastery, Sri Yukteswar egy ashramot, egy kolostort alapított in Puri. Puriban. Puri is like a pilgrimage place. A Puri az egy szent vándorhely. And it was not a huge monastery, it was a small hermitage. Ez nem volt egy nagy hely, ez egy picike kis épület volt. But the students he had were all very high evolved. De azok a tanítványai, akik vele voltak, azok nagyon magas szinten voltak. And of course his most famous one is Paramahamsa Yogananda. Az ő leghíresebb tanítványa Paramahamsa Yogananda volt. At a very young age, Nagyon fiatalon, he was 27, 27 éves volt, he went to the United States of America. amikor elment az Egyesült Államokba. It was in 1920, Ez 1920-ban volt. so almost 100 years ago. Ez több mint 100 évvel ezelőtt történt. You could not type on the computer and order a ticket. Akkor még nem lehetett számítógépen jegyet rendelni. And within 8 hours, 10 hours, 12 hours, you were on the other side of the world. Hosszú idő alatt, 12-20 sok idő alatt időt vett igénybe, hogy a világ másik oldalára érkez. He was on a steamboat for 3 months. Ő egy gőzhajón utazott 3 hónapon keresztül. And when he arrived in the United States of America, És amikor megérkezett az Egyesült Államokban, this was a completely different world than India. ez teljesen más világ volt, mint India. He gave a lecture on the World Conference of World Religions A világvallások világkonferenciáján adott elő, in Boston, Bostonban, and the American people were absolutely thrilled about Yogananda. és az amerikai emberek teljesen oda lettek, teljesen elvarázsolódtak az ő előadásától, tőle. And the American people tried to help Yogananda És az amerikaiak próbáltak segíteni a Yoganandának, so that he would stay in America. hogy annak érdekében, hogy maradjon Amerikában. And he gave many lectures, Nagyon sok előadást tartott, and he initiated more than 100,000 people. több mint 100 000 embert avatott be, And he founded this organization. és egy szervezetet alapított. It is called Self-Realization Fellowship. Ez az megvalósító baráti társaság volt. And also this is still active. És ez a társaság még mindig aktívan létezik. Only once he went back to India, Egyszer ment vissza Indiába, and when the news reached Sri Yukteswar, és amikor Sri Yukteswar megtudta, hogy visszaérkezik, that Yogananda is on his way to India, tehát hogy Yogananda úton van India fele, Sri Yukteswar said to his younger student, Hariharananda, Sri Yukteswar azt mondta a legfiatalabb tanítványának, Hariharanandának, the second picture from the right, a második kép jobb oldalról, you must go to Calcutta el kell menned Kalkuttába, and you must find Yogananda meg kell találnod Yoganandát, and you should ask him for second Kriya initiation. és meg kell kérned tőle a második Kriya beavatást. And so it happened. Ez így is történt. And after this meeting, Ezután a találkozás után Sri Yukteswar left his body. Sri Yukteswar elhagyta testét. Yogananda went back to America. Yogananda visszament Amerikába. And Hariharananda got in charge of this ashram that Sri Yukteswar founded. És
Hariharananda lett a felelős ennek az ashramnak, amit Sri-Yuktesvár alapított. He already reached a very high state of meditation, Addigra már egy nagyon magas szintre jutott a meditációban, but also formally he wanted to receive all the initiations, de formálisan is meg akarta kapni az összes beavatást, and he got the higher initiations és a magasabb szintű beavatásokat from two other masters. két másik mestertől kapta. Sanyal Mahasaya with a white long beard, Sanyal Mahasayától, a hosszú felé szerzetestől kapta, who was a student of Lahiri Mahasaya, aki a Lahiri Mahasayának a diákja volt. and Swami Satyananda, Swami Satyananda, who was the youth friend of Yogananda. A Yoganandának volt a fiatalkori barátja. So Hariharananda Hariharananda has influences from all these masters. Ezektől a mesterektől kapott nagyon sokat, és érte behatás a mesterek által. Sometimes in your life you have only one master, Néha az élet során csak egy mesterrel találkozol, but Hariharananda's life was a little different. He had many masters. a Hariharananda életetől egy kicsit eltért, sok mesterrel volt. But same technique, same lineage. Ugyanazt a technikát, ugyanazon a mestervonalon kapta. So many influences. Nagyon sokféle behatás. In 1974, 1974-ben, so more than 40 years ago, több mint 40 éve, there was a young man from the Netherlands. Volt egy fiatal ember Hollandiából, It was in the hippie time. ez a hippie időkben létezett, And he went all the way overland in the direction of the Far East. És elkezdett vándorolni távol-kelet irányába a szárazföldön. He didn't really know where he was going, Nem igazán tudta akkor, hogy hova megy, but his voyage ended in Puri. de az ő utazása a Puriban ért véget, Because in Puri he met Hariharananda, mert Puriban találkozott Hariharanandával, and in him he found his master, és benne lelte meg mesterét, and the master found in him the student. és a mester benne találta meg tanítványát. We always think, I want to find my master, I want to find my master. Mindannyian azt gondoljuk, hogy meg akarom találni a mesterem, meg akarom találni a mesterem. But the master is also searching for the student. De a mester szintén keresi a tanítványát. So the next day he got initiation into Kriya Jóga. Következő napon megkapta a beavatást a Kriya Jógába. And Hariharananda said to him, you can stay here in the Puri ashram. És Hariharananda azt mondta neki, hogy itt maradhatsz Puriban az ashramban. Meditate nicely. Hogy meditálj rendesen. And after about 3 weeks, Körülbelül 3 hét után Hariharananda said, now I will go to your continent. Mondta, hogy akkor most én megyek a te kontinensedre, Because he was invited by people from Germany and Switzerland mert meghívást kapott német és svájci emberektől, to come to Europe. hogy menjen Európába. And he started to give programs. És ekkor elkezdett programokat adni, részt venni a programokban, Like we do this weekend. mint amit mi most majd ezen a héten csinálunk. So Friday evening lecture, Péntek este előadás, Saturday morning initiation, szombat délelőtt beavatás, Saturday afternoon explanation of the technique, szombat délután a technika magyarázat, meditation, meditáció, Sunday question and answer, vasárnap kérdések és válaszok, meditation, meditáció, afternoon meditation. délután meditáció. And then the people would go to the family, to the job. Ezután az emberek hazamennek a családjukhoz, visszatérnek a munkájukba. And Swami Hariharananda would go to another big city. Swami Hariharananda elment egy másik városba, And again another program. és újra egy ilyen programon vett részt. And like this he started to travel in Europe. És így módon elkezdett Európában utazni, And this young man from the Netherlands, és ez a fiatal ember Hollandiából, his name is Peter van Breukelen,
Az ő neve Peter from Rajkelen. We call him Peter Baba. Úgy hívjuk, hogy Péter Baba. He also came back to Europe. Visszajött Európába. And from the next year on, he started to guide the master on traveling. És a következő évtől együtt utazott, elkísérte utazásain a mester. And slowly, Kriya Jóga was growing in Europe. És fokozatosan, a Kriya Jóga fokozatosan növekedett Európában. And this Peter Baba became the first Yogacharya. És Péter Baba lett az első Yogacharya. And Hariharananda asked him to make a Kriya Jóga center. És a Hariharananda megkérte őt, hogy hozzon létre egy Kriya Jóga központot. It came in the Netherlands. Ez Hollandiában történt. Because he is a married man, a householder. Ő egy házas ember, egy családos ember. And later we also got a Kriya Jóga center in Tattendorf, which is near Vienna. És később lett egy másik Kriya Jóga központ Tattendorfban, a Bécs közelében. The last 5 years of his life, of Hariharananda, Hariharananda utolsó 5 évében he spent in Miami. Miami-ban élt. And he left his body in 2002. És 2002-ben hagyta el a testét. Of course, the disciples were very sad. Természetesen a tanítványai nagyon szomorúak voltak. But he did not leave us empty-handed. De nem hagyott minket itt üres kézzel. Because he gave us a very beautiful young master. Mert itt hagyott nekünk egy nagyon csodálatos fiatal mester. And it is the last picture. Akit az utolsó képen láthatunk. His name is Paramahamsa Pragyanananda. Az ő neve Paramahamsa Pragyanananda. He's 50 years younger than his master. 50 évvel fiatalabb a mesterénél. So we hope he can stay with us very long. Reméljük, hogy hosszú ideig tud velünk maradni. He is what we call a Yanavatar. Mi őt Yanavatarnak hívjuk. He has a lot of knowledge. Nagyon sok nagy tudása van. Of all the holy books. Ismeri az összes szentiratot, szentkönyvet. And he has been writing a lot of books. És nagyon sok könyvet is írt ő maga is. And he travels around the whole world. És utazik a világban. And for sure he comes to this ashram in Tattendorf. És biztosan megérkezik a Tattendorfi ashramba. Mostly twice a year. 2-szer évente. And if you have a chance to go there, és hogyha lehetőséged van oda menni, and to meet him, hogy találkozz vele, this would be very beautiful. Az egy nagyon csodálatos élmény lenne. For to meet a realized master is a very special experience. Találkozni a megvalósult mesterrel az egy nagyon különleges tapasztalat. And Esther already said something about me. Már mondtam rólam én egy dolgot. I am from the Netherlands. Hollandiából érkeztem. I got initiated in 1989. 1989-ben kaptam a beavatást. By Peter Baba. Péter Babától. And after meditating in front of the picture of Hariharananda, és azután, hogy a Hariharananda kép előtt meditáltam, after 2 years I thought I must see him. 2 év múlva azt gondoltam, hogy nekem őt látni kell. And in that time he did not travel to Europe. Abban az időben nem utazott Európában. So I went to the United States of America. Ezért elmentem az Egyesült Államokba. And I saw him the first time during a group meditation. És először őt egy csoportos meditáció során láttam. And after the meditation he said, a meditáció után azt mondta, tomorrow I go to another place. Holnap elmegyek egy másik helyre. And I was thinking, oh no. És azt gondoltam, jaj ne. Now I have found him and I'm going away. És ő elmegy. But immediately I thought, okay, I want to be a yogi. Azt gondoltam, hogy rendben, én egy jogi akarok lenni. After the meditation I may touch his feet. A meditáció után megérinthettem a lábait. I should be content. Elégedettnek kellett volna, hogy legyek.
So then he looked at me, Akkor ő rám nézett, and he said to me, és azt mondta, will you come with me? jössz velem? And I said yes. Azt mondtam, hogy igen. So the next day, A következő napon I went to the house where he was again, elmentem abba a házba, ahol ő volt akkor, and one of his Indian American students picked us up. Az egyik amerikai-indiai tanítványa vett fel minket, And I stayed some weeks with him in the same house. és néhány hétig élhettem vele ugyanabban a házban. I was a very green Kriya. Nagyon éretlen kriabán voltam, I didn't know much, nem tudtam sokat, but it all happened. de minden megtörtént. And now that I sit here, És az, hogy én most itt ülök, I know that already then he was training me ezt tudtam már akkor, amikor ő tanított engem, to talk to you. hogy beszélek veletek, And I can talk many words, és nagyon sok mindent el tudok mondani, but it is also my desire de ez az én vágyam is, to bring something of his love to you. hogy elhozzak az ő szeretetéből valamennyit nektek. For he was a very special master. Mert hogy ő egy nagyon különleges mester volt. At the end of my stay there, Az ott tartózkodásom végén he suggested to me azt javasolta nekem, that I should get married. hogy házasodjak meg, And I did it. és megtettem. And I got 2 children. 2 gyermekem született. And in 2007, 2007-ben I got permission from Baba Prokyanananda engedélyt kaptam Baba Prokyananandától, to initiate people into Kriya Yoga. hogy beavathassak embereket a Kriya Jógába. So this is why I'm here. Ezért vagyok most itt. And now I will try to tell you about Kriya Yoga. És most a Kriya Jógáról fogok beszélni. Sanskrit words, Ezek szanszkrit szavak, Kriya and Yoga. Kriya és Jóga. Yoga means union. A jóga az egységet, egyesülést jelent. And Kriya has 2 syllables, A Kriyának 2 szótagja van, Kri and Ya. Kri és Ja. Kri means every action, A Kri azt jelenti, hogy minden cselekedet, and Ya means the soul. a Ja a lelket jelenti. So if you can have union Tehát, hogyha egységet érsz el with the soul in every action, a lélekkel minden cselekedetben, then you are practicing Kriya Yoga. akkor a Kriya Jógát gyakorlod. We all have a body. Mindannyiunknak van teste. We're very convinced about it. Nagyon tudatában vagyunk ennek. And this body gives us a lot of joy, Ez a test nagyon sok örömet ad nekünk, but also a lot of pain. ugyanakkor sok fájdalmat is. But inside the body, De testen belül there is the soul. ott van a lélek. And the soul manifests itself A lélek megjelenteti önmagát through the breath. a lélegzeten keresztül. As long as there is breath, Egészen addig, amíg lélegzés van, we say the body is alive. azt mondjuk, hogy a test életben van. The moment there is no more breath, És attól a pillanattól, hogy már nincs több lélegzetvétel, it is a dead body. Ez egy élettelen testé válik. And this is not the person anymore with whom we loved or fought. És többé ez a test már nem ugyanaz a személy, akit mi korábban szerettünk. The body is stiff, the body is cold, A test merev, a test hideg, the eyes cannot see, a szem nem lát, the ears cannot a hear, fül nem hall, because the soul is not there anymore. mert a lélek nincs jelen többé. Before we came in the body, Mielőtt a testünkbe érkeztünk, the soul was somewhere free in the universe.
A lélek valahol szabadon volt az univerzumban. It entered into the body. Belépett a testbe. And it became the embodied soul. És innentől testben levő lélekké vált. And as long as there is breath, és egész addig, amíg a lélegzet megvan, we are alive. Egészen addig élünk. But how come that we are so unaware of that? Hogyan lehet, hogy mi mégsem vagyunk ennek tudatában? The body is created in an extrovert way. A testünk az egy kifele forduló módon került teremtésre. The 5 sense organs, az 5 érzékszer, the eyes, szemek, ears, fülek, nose, orr, mouth, száj, and the whole skin, és az egész testfelület, bőr, they want to go outside. Kifele akarnak haladni. And they are so absorbed in the world. És teljesen elmerülnek ebben a világban. And they are so busy. Nagyon elfoglaltak. To get everything done in the world. Hogy minden megtörténjen ebben a világban. That they forget about the soul. És elfeledkeznek a lélekről. So in Kriya Jóga, a Kriya Jógában, we do one of the steps of Patanjali. A Patanjali egyik lépését tesszük meg. It is pratyahar. Ez a pratyahar. We try to introvert the sense organs. Próbáljuk az érzékszerveket befele fordítani. We don't say the sense organs are bad. Nem mondjuk azt, hogy az érzékszervek rosszak. You have to close the eyes and be kell csukni a szemed, hide yourself. El kell rejteni magadat, nem erről van szó. But we have to learn to control the sense organs. De meg kell tanulnunk az érzékszerveket kontrollálni. We call it to make friendship with the sense organs. Úgy hívjuk, hogy barátságot kötni az érzékszervekkel. When you have a nice friend, amikor van egy kedves barátod, you have a nice time together. Akkor nagyon kellemes időt van együtt. But when you have a friend and it is not nice experiences, hogyha van egy barátod, akivel nincsenek jó tapasztalatai, you do not want to stay friends. Akkor nem akarsz barátságban maradni vele. So we try to train the sense organs. Tehát megpróbáljuk az érzékszerveket megtanítani. In such a way that we can control them. Oly módon, hogy mi kontrollálni tudjuk ezeket. And the sense organs will give us positive experiences. És akkor az érzékszervek pozitív tapasztalatot nyújtanak számunkra. Because then we can experience the soul more and more. Mert hogy ezáltal a lelket egyre jobban megtapasztalhatjuk. And it is the first step to realize ez az első lépés felismerni, that we are the living soul. Hogy mi az élő lélek vagyunk. In the body, a testben, there are 2 kingdoms. 2 királyság van. One is the human kingdom. Az egyik az emberi királyság. And it manifests in the torso. Amely a törzsben jelenik meg. The other is the divine kingdom. A másik az isteni királyság. And it is in the top of the head. Amely a fejtetőn van. Now, normally people are busy here in the human kingdom. Általában az emberek az emberi királyságban vannak elfoglalva. This is the spine. Ez a gerinc. And in the spine we have 7 energy centers. A gerincben 7 energiaközpontunk van. And all our activities és valamennyi tevékenységünk come from these centers. Ezekből a központokból indulnak ki. So the first center we call the money center. Az első központot pénzközpontnak hívjuk. It is element earth. Ez egy földelem. It is compact. Ez egy teljes. It is sturdy. Egy állandó, szilárd. Yeah. And all our activities to earn money. Minden tevékenységünk, hogy pénzt keressünk. And to spend money. Pénzt költsünk. It comes from here. Onnan származik. Now we do not say that it is bad to earn money and spend money.
Nem mondjuk, hogy az rossz, hogy pénzt keresünk, vagy pénzt költünk. But if you think that this is the main thing in your life, de hogyha azt gondolod, hogy ez a legfőbb dolog a te életedben, that earning more money, hogy minél több pénzt keressünk, having a bigger house and a nicer car, nagyobb házunk, szebb autónk legyen, that this is the goal of life, ez az életcél, this is not. Az nem. Because you will always get a new desire. Mert hogy ezáltal újabb vágyakra teszel szert. It will be endless. Ez végtelenné válhat. So we should have a certain balance here. Tehát itt bizonyos szintű egyensúlyban kell lennünk. That we have sufficient money to eat. Hogy megfelelő pénzünk legyen azért, hogy együnk. To have some clothes. Hogy ruhánk legyen. And to have some house or hut or castle. Hogy házunk, vagy kunyhónk, vagy kastélyunk legyen. It is up to you. You can decide how you want to do it. Ez rajtad múlik, eldöntheted, hogy ezt hogyan akarod csinálni. But please don't think that bigger is better. De ne gondold azt, hogy a nagyobb az jó. Most of the time bigger is more problems. Általában a nagyobb az több problémával is jár. The second center, második központ, it is the sexual energy. Ez a nemi energiának a központja. It is a God-given energy. Ez Isten által adott to sustain creation. Hogy fenntartsuk a teremtést. And if we use it in the right way, és ezt, hogy megfelelően használjuk, it is positive energy. Akkor ez egy pozitív energia. And when there is balance in a chakra, amikor egyensúly van a csakrában, the chakra can open, a chakra meg tud nyílni, and the life energy can stream up. Az életenergia felfele tud áramlani. Because eventually, mert végül is, we want to end up here. Ott fent akarjuk végezni. So most people have to be busy here, one way or the other. Így vagy úgy a legtöbb embernek ott elfoglaltnak, tevékenynek kell lenni. If you have a loving relationship, hogyha egy szeretetteli kapcsolatban vagy, there is nothing wrong with that. Nincs azzal semmi baj. But please do not change partners all the time. De kérlek, ne váltogasd a partnereidet állandóan. Do not use it only to have some physical pleasure. És ne csak arra használd, hogy fizikai örömöd legyen. Because the chakra will be very nervous. Mert akkor a chakra erős izgalmi állapotba kerül. The third chakra, a harmadik chakra, it is the fire element. Az egy tűzelem. It is in the navel. A költökben van. And everything we put in the mouth, és minden, amit a szánkhoz veszünk, it creates some fire. Tüzet ad. And from this fire we get energy. És ebből a tűzből nyerünk az energiánkat. So if our food is good and positive, healthy, hogyha az ételünk jó, pozitív, egészséges, we will have good energy. Akkor jó energiát is nyerünk tőle. So we try to avoid all the things that are not so good for us. Tehát megpróbáljuk elkerülni mindazt, ami nem jó a számunkra. We do not have a specific diet. Nincsen különleges diétánk, étrendünk. In our ashrams we do not eat meat and fish. A mi ashramunkban nem eszünk húst és halat. But if you have the habit to eat it at home, de hogyha van ilyen szokásod, hogy ezt tegyed, you can still do that. Ezt folytathatod. But try to avoid alcohol, smoking, drugs. It's not so. Próbáld elkerülni az alkoholt, a dohányzást, a drogfogyasztást, mert az nem annyira jó. And then the heart center. A szívközpont következik. It is the center of emotions. Ez az érzelmek központja. And we have good emotions. És vannak jó érzelmeink. And not so good emotions. És kevésbé jó érzelmeink. And they both come from God. De mindkettő Istentől származik. We cannot say God gave only love and all the rest, I don't know where it comes from. Azt nem mondhatjuk, hogy Isten csak szeretetet ad, és a többi az nem tudjuk honnan jön. No, all the other emotions are also there.
Tehát minden más érzelem is jelen van ott. And we have to learn to know them. Meg kell tanulnunk megismerni őket. And then decide. És elhatározni. Discriminate. Hogy hogyan választjuk el őket. I want to change this. Meg akarom változtatni ezt. And some emotions, és néhány érzelem, like for instance anger, mint harag például, they have a certain force inside. Van egy bizonyos fajta erejük belül. And sometimes we can use this force. És ezt az erőt néha felhasználhatjuk. To make a change in our life. Arra, hogy változásokat hozzunk az életünkben. Not in a destructive way. Nem egy destruktív módon. But try to use the force in a positive way. De meg kell próbálni ezt az erőt pozitív módon felhasználni. Of course, we want to develop more love. Természetesen több szeretetet szeretnénk kifejezteni. And if we can love other people more, és hogyha ezáltal jobban szerethetünk más embereket, we are also able to receive love more. Akkor képessé válunk arra is, hogy több szeretetet fogadjunk. We have to learn to trust. Meg kell tanulnunk bízni. To trust the masters. Bízni a mesterekben. To trust the whole universe. Bízni az egész univerzumban. That life is good. Hogy az élet jó. That we are all positive. Hogy mindannyian pozitívak vagyunk. But everybody is in his own stadium. De mindenki a saját szintjén van. So we should not wait for all the others. Ezért nem kell várni, mindig másokra várni. We should start ourselves. Magunk kell ezt elkezdeni. Then the fifth chakra. Az ötödik chakra. It is the throat center. A toroközpont. And it is all our intellectual and spiritual activities. És itt van valamennyi értelmi, intellektuális és spirituális tevékenységünk. The child wants to learn. Egy gyermek tanulni akar. And even as an old adult, akár még mint egy idősebb felnőtt, we also should have the desire to learn. Meg kell, hogy legyen ez a vágyunk, hogy tanuljunk. Because we can say, okay, I'm adult, I have a nice partner, I have a nice house, I have a nice job. Mert azt elmondhatjuk, hogy hát rendben van, nagyon kedves partnerem van, nagyon jó munkám van, nagyon jó életem van, házam van. But then it starts. De ezzel kezdődik. Because then, és mert akkor we are ready to search for God. Mi már akkor el is kezdtük Istent keresni. And to ask ourselves the question, who am I? És elkezdjük kérdezni magunktól, hogy ki is vagyunk mi. Why am I here? Miért vagyok itt? What can I do? Mit tehetek? Maybe even the desire comes. Talán a vágy is megjelenik. That you want to be a saint, that you want to be a monk. Hogy talán egy szent vagy egy szerzetes akarsz lenni. And then we come to the middle of the head. Majd felmegyünk a fej középpontjába. In the middle of the head we also call it Christ Center, Krishna Consciousness Center. A fej középpontjában levő központot sokszor Krisztus központnak hívjuk. And Christ has said, no one can come to God than through me. Krisztus azt mondta, hogy senki nem mehet Istenhez, csak rajtam keresztül jut el oda. And some Christians explain it in a very orthodox way. Néhány keresztény nagyon ortodox módon fejezte ezt ki. And they say, you see, you have to be a Christian. Láthatod, ezért kell kereszténynek lenned. But in Kriya Jóga we have a little broader vision. De a Kriya Jógában ennél szélesebb körüllátásmódunk van. We say, no, you have to go into this consciousness. Mi azt mondjuk, hogy ebbe a tudatosságba kell menned. You have to realize who you really are. Fel kell ismerned, hogy ki vagy igazából. You are the living power of God.
te vagy Isten élő ereje. And this consciousness is also Krishna consciousness. És ez a tudatosság szintén Krishna tudatosság. It is also Buddha awareness. Szintén Buddha tudatosság. You can say it is Moses consciousness. Mondhatod azt is, hogy ez Mózes tudatosság. So people from every religion can go into this middle of the head. Tehát minden vallás embere be tud menni ebbe a központ, vagy bejuthat ebbe a központba. And when you concentrate there, és amikor ott összpontosítasz, you are above the 5 sense organs. Az 5 érzékszer fölé kerülsz. And I told in the beginning, és mondtam az elején, the 5 sense organs, hogy az 5 érzékszer makes you absorbed in the world. Teszi azt, hogy te elmélyülsz a külső világban, and forget about the soul. És elfeledkezel a lélekről. So if you can stay a little longer in this consciousness, hogyha egy kicsit tovább tudsz ebben a tudatosságban maradni, then also you can go into the fontanelle, top of the head. Fel tudsz menni a fontanellába, a fejtetőre. When you are in the top of the head, és amikor a fejtetőn vagy, automatically you are in God consciousness. Automatikusan Isten tudatosságban vagy. You are above the brain. Az agy fölött vagy. Now God is everywhere. Isten mindenütt jelen van. He is in your whole body. Az egész testedben jelen van. He is in all the people. Minden emberben jelen van. But to perceive that, de érzékelni őt, to realize that, felismerni őt, we concentrate in this one point in the fontanelle. A fontanellában levő egy pontra való összpontosítással. Now to go there is not so difficult. Lehetséges és nem olyan nehéz oda felmenni. But to stay there is a little bit more difficult. De ott maradni az valamivel nehezebb. So there, to learn to stay there, tehát, hogy megtanuljuk, hogy ott maradjunk, we use the Kriya Jóga technique. Erre használjuk a Kriya Jóga technikát. When you can stay more in the fontanelle, amikor még többet tartózkodol a fontanellában, you will be more conscious of your soul. Még tudatosabbá válsz a lelked iránt. There is more union between your Kriya and your Ya. Még nagyobb egyesülés van a Kri és a Ját között. And you are more aware of what you are doing. Még tudatosabbá válsz abban, amit cselekszel. Here in Hungary there is also group meditation. Magyarországon van csoportos meditáció is. And it is good to come together and to come to programs. Ez nagyon jó, hogy össze lehet jönni és programok vannak. You stimulate each other. Ösztönzitek egymást. You inspire each other. Lelkesítitek egymást. But your personal meditation, a te egyéni meditációt, személyes meditációt, is the spine, is the main thing. Az a legfőbb dolog. So it needs a little discipline. Tehát ez egy kis fegyelmet kíván. If you only meditate in the weekend, hogyha csak a hétvégenként meditálsz, okay, it will give something. Rendben, ez is ad valamit. But it is better to meditate every day. De az jobb, ha minden nap van meditáció. If you want to play the piano, hogyha zongorázni akarsz, and you practice only 5 minutes just before you go to the teacher, hogyha csak 5 percet gyakorolsz, mielőtt mész a tanárhoz, it will not give you a good feeling. Nem jár jó érzéssel. How good, how deep, how much love do you want to develop? Mennyire és milyen mélyen és milyen szeretetet akarsz kifejleszteni önmagadban? It is up to you. Ez önmagadtól, ez tőled függ. But Kriya Yoga is a wonderful technique. A Kriya Jóga az egy csodálatos technika. For me, it is the technique. Számomra ez a
technika. And surely you can get deep meditation. És biztosan eljuthatsz a mély meditációba. And these masters, they reached the state of nirvikalpa samadhi. És ezek a mesterek elérték a nirvikalpa samadhi állapotát. In nirvikalpa samadhi, it is the highest written state. A nirvikalpa samadhi az egyik legmagasabb szint. In this state there is no pulse. És ebben az állapotban nincsen pulzus. There is no heartbeat. Nincs szívdobbanás. There is no breath movement. Nincs légzőmozgás. The doctor would say this is a dead person. Az orvos azt mondaná, hogy ez egy halott ember. But the yogis, they know de a jogik azt tudják, that a very advanced yogi can go into this state. Hogy a nagyon magas szinten levő jogi el tud jutni ebbe az állapotba. Do not be afraid. Ne félj. Because it will not happen to you tomorrow. Ez nem történik meg veled holnap. It will only happen after many, many years of meditation. Ez csak hosszú éveken áttartó meditáció után jelenik meg. But if we can get more peace in our life, more calmness, de hogyha több békét, több nyugalmat érünk el az életünkben, that would be already great gain. Az már egy nagyszerű cél lehet. I want to thank my master, Gurudev Baba Harivalananda. Meg akarom köszönni a mesteremnek, Gurudev Baba Harivalanandának. Guruji Paramahamsa Prokyanananda. Guruji Paramahamsa Prokyananandának. All the masters of Kriya Jóga. Minden Kriya Jóga mesternek. I want to thank Jesus. Meg akarom köszönni Jézusnak. And I want to thank you all. Meg akarom köszönni nektek mindannyiótoknak. For sharing this lecture. Hogy osztoztatok ezen az előadáson. And I hope I will see you tomorrow. És remélem, hogy holnap találkozunk. I will be very happy. Nagyon boldog leszek akkor. And if I do not see you anymore, de hogyha többet nem találkozunk, I wish you all the best. Akkor minden jót kívánok neked. On your spiritual path. A te spirituális utadon. Because I hope one thing I made clear. Mert remélem, hogy egy dolgot megvilágítottam. That sooner or later, hogy előbb vagy utóbb, you have to go on the spiritual path. Rá kell lépned a spirituális útra. I bow to you. Meghalljuk elétetek. Because you are the living power of God. Mert te vagy Isten élője.